Bal liberális újságíróknak köszönhetően azt már jó ideje tudjuk, hogy a vidéki, pláne a falusi magyar emberek buták, ostobák, internet sincs, nem is tudnák használni. Na de mi a valóság? A Magyar Falu Programért felelős kormánybiztos Gyopáros Alpár mindjárt elmondja nekünk. Szevasz! Szia! Mindenkitől elnézést, aki már unja, hogy mielőtt belecsapnánk a témákba, mindig megjelenek itt a videó elején, és elmondom, hogy gyertek velem. De mindig vannak új nézők. Frankon, ha a teljes műsort akarjátok látni, cenzúra nélkül, akkor gyertek. Főleg, ha tutira akarjátok látni, holnap is, a következőt is, mert hogy a YouTube rendszeresen leszedi a videókat, nem jeleníti meg neked, korlátozza az elérést, időnként le is tilt egy hétre, és fenyeget, hogy az egész csatornát törli. És mindenkivel ezt teszi, aki az igazságról beszél. A globalista multicégekkel, a gender propagandistákkal, a háborús uszítókkal, bevándorláspártiakkal, meg hasonlókkal szemben. Szóval irány a YouTube konkurencia, a Rumble videó megosztó platform. Már közel 7000-en követtek ott is, ha te még nem, akkor gyere már is. Tök egyszerű a feliratkozás, semmi macera, ne félj az újdonságtól. Lent a leírásban, ott a közvetlen link ennek a videónak a cenzúrázatlan változatához. Kattints, és hajrá! Iszonyat jó új pólóink vannak, a legújabbból megint nincs még mindig nekem sem, de hamarosan meg is mutatom, viszont ezért vettem föl a Vármegyéset. Úgyhogy ha lokál patrióta vagy, akkor az összes magyarországi megvan és rendelhető. És ezt halkan mondom, de ha tetszik nektek a széria, és sokat vesztek belőle, akkor januártól bevállaljuk a határon túli Vármegyéket is. De itt az új focis sorozat, és ha azt hiszed, hogy a kétharmados Orbánnal, Rózsa Sándorral, meg az EB-s elejtező meccseivel kimaxoltuk, hát akkor nagyon nem. Úgyhogy ime a legeslegújabb. Hány fokos? Vedd fel te is a szoboszlai pólót, ja, és karácsonyra komplett csomagok is vannak, póló mellett törölközővel, bögrével vagy autóillatosítóval. www.hobbistawebshop.hu, és nagyon köszönjük a vásárlást. Folytatódik a politikai hobbista, továbbra is Szamosi Timivel, Takács Áronnal, Ambrózi Áronnal és Varga Ádámmal, illetve mai vendégünkkel, Gyopáros Alpárral, a Magyar Falu Program lebonyolításáért felelős kormánybiztossal, jól mondom? De mielőtt belekezdenék, azért az adás elején ígértem, hogy elmagyarázom ezt a pólót, hogy lehet, hogy nem elképzelhető, hogy nem mindenki érti, ugye volt egy eset, hány ilyen eset volt, amikor a balliberális média különböző megmondó emberei vagy burkoltan, vagy egészen nyíltan letaplózták a vidéki Magyarországot, a vidéki magyar embereket, és ugye annak idején volt a Zsösszői Sárli, amikor ugye szerencsétlen Sárli Hebdo újságíróit lemészárolták a terroristák, és ugye akkor ez a szolidaritás jele volt, hogy én is Sárli vagyok. Hát amikor ezek az esetek voltak, akkor azt mondtam, hogy én is vidéki tapló vagyok, ahogy a Gyurcsány Ferenc is egyszer mondta, hogy ő is cigány. Úgyhogy fölvettem egy ilyen pólót, aztán most megtaláltam a fiókban, és gondoltam, hogy ha már úgyis ilyen témákról beszélünk, akkor aktuális lesz, mert hogy, és akkor fordítsuk komolyra, hogy van még ez a vidék Budapest erős ellentét Magyarországon? Ez még érezhető? A hétköznapi emberek körében, vagy nem tudom, magasabb szinteken, nem tudom, bárhol. Hát ezek kezdjük az, hogy remélem, hogy nem erről fogunk beszélgetni, vagy nem csak erről fogunk beszélgetni. Nagyon nem csak erről, de ezért ez olyan sok szép dolgokról tudunk beszélgetni, maximálisan, amikor a vidékről beszélünk, és be van őszintén, hogy szóra sem éltatnám ezeket a megjegyzéseket, de azért érdemes szóra méltatni mégiscsak, mert az a helyzet, hogy hosszú ideje sportot űznek baloldali politikusok, baloldali újságírók, liberális, mondjuk úgy neomarxista újságírók és politikusok abból, hogy egyszer ellenézik a vidéket. Jobb esetben ez csak országgyűlési választások után, amikor tudomásul veszik a tényt, hogy a vidék egyszerűen hazazavarta őket, és ezzel magyarázzák, hogy a vidéki ember tudatlan, nem eléggé tájékozott, és nyilván ez a magyarázata annak, hogy miért szerepeltek ők rosszul. És akkor néha-néha egy Mérő László egy pillanatra valami a józanságnak egy ilyen pici szikrája a fejében, mert hogy ő lement vidékre, és látta, hogy hát nem olyan bunkók az emberek, meg hogy tök aranyosak, meg kedvesek, ezt elmondja
a nyilvánosság előtt, az ember azt gondolná, hogy jé, világosság gyúlt a fejükben, de a következő hónapban jön az újabb nyilatkozat, amikor látjuk, hogy semmi világosság nem jut. Szóval tényleg megvan. Amúgy ez nem, bocsánat, ez nem csak erről szó szerintem, hogy őket leostobázzák a vidékieket, ez egy ponton a saját tábor erősítése is, mert ezzel egy, ha ellentétpárt állítunk, akkor ők buták, mert odaszavaztak, de ti okosak. Te milyen okos vagy. Te milyen értelmiségi vagy. Szóval a baloldal tényleg nyomja még ezt a abszolút, és amit említettem Méről Lászlóval kapcsolatban, én nagyon örültem annak, amikor az előző országgyűlési választáson a baloldali pártok szavazóköri delegáltokat, szavazatszámoló biztosokat küldtek kis települési szavazókörökbe. Két okból, az eredmény tekintetében ez mindenképpen becsületre méltó. Két okból, egyrészt mert kiderült számukra is, hogy tisztán zajlanak a választások Magyarországon. Másrészt pedig valóban megszülettek ezek a mea culpázó cikkecskék, posztok, Facebook posztok, és elmondták, hogy mennyire normális közegben találták magukat, értelmes emberekkel beszélgettek, és hogy igazából, ha valahol hibást kell keresni abban, hogy miért így áll a vidéki ember a baloldali pártokhoz, akkor azok igazából maguk a baloldali pártok. És abban ettől függetlenül teljesen igazad van, hogy már eleve az a kifejezés, hogy lemegyek vidékre, így születtek meg ezekben a posztokban és a választások utáni posztokban is, hogy még mindig lementek vidékre. Tehát egyszerűen van egy ilyen budapesti nézőpont, egy jellemzően inkább belpesti, belbudai nézőpont, aki egyébként még életében nem járt a Nagykörúton túl sem, és most elment éppenséggel egy Békésszent Andrásra, vagy nem tudom én, Csehi Vincentre, és kitárulkozott előtte a vidéki Magyarország, és találkozott a valósággal. Ettől függetlenül teljesen igazad van abban, hogy azóta is mantrázzák ezt a narratívát, hogyha igen, szóval így fogalmazok. Igen, és akkor tényleg, mert mondhatod, hogy beszéljünk szép dolgokról. Persze, tényleg nem hiszem el, hogy az Ambrózi megint valami vicceset fog akar mondani. Sőt, itt ülünk körünkben egy olyan ember, aki lement vidékre, és abszolút nem győzték meg a fejlesztések. Itt van például Füles, itt ül Timi mellett, és Füles ott a Lökött Fogás nevezetű műsorban kifejtette, hogy a magyar vidék az rendkívül elmaradott. Vannak olyan települések, ahonnan egy órát kell utazni a legközelebbi kőszínházba. Na jó. Ott laknál, mi? Hát, elrontottad az életedet, hogy nem hát, hogy szerinted ezen lehet változtatni, hogy a kőszínházat telepítsünk minden faluba? Ezt, nekem az a kérdésem, hogy azon ez összefüggésben áll azzal a kérdésem, amit a Jesszi kérdezett, hogy van-e Budapest vidék ellentét. És az a helyzet, hogy szerintem van, de ezt maguk a budapesti balliberális újságírók és politikusok szítják. Tehát ők azok, akik ezt folyamatosan mantrázzák. Mi ennek az ellenkezőit tesszük. Én nagyon büszke vagyok azokra a fejlesztésekre, amelyeket Budapesten végrehajtott a Fidesz 2010 után. Ezek között voltak olyan, mondjuk, hogy presztízsberuházások, amelyek a hazafiságtudatnak, a nemzettudatnak fontosak voltak, de fontosak voltak a vidéki ember számára, a vidéki embernek is. Én is büszke vagyok a Székesfővárosra. És nagyon sajnálom, hogy ma olyan az életminőség Budapesten, amilyen Tarlós István előtt volt egyébként. És hogy ma nem lehetek volt 10 kegyelmi esztendeje. Így van. Én örülnék neki, hogyha Budapest tovább fejlődhetne. De a vidéki ember ugyanannyit ér, hogyha szabad így fogalmazni, mint a budapesti ember, vagy a megyeugú városban élő ember. Egy falusi ember ugyanannyit ér. És nem mi tagadjuk ezt, hanem a budapesti balliberális újságíró társadalom tagadja ezt. Igen, és hogyha Ambrózi újabb belterjes poénnal már nem akar bekapcsolódni, ebben nem jaj, köszönöm szépen, jaj, de jó, akkor visszatérhetek. Belterjes, hát itt ő mellettünk Füles, hát persze, hogy aki, ugye egyébként Dévényi Istáról beszélünk, ugye ő a Füles, szóval, hogy ugye ezt nyilván én is látom egyébként tőzsgyökeres pestként, amióta rendszeresen, ha még csak nem is életvitelszerűen, de tavasztól őszig hetente több napot töltök vidéki, nem hogy falusi, de még egy annál is, tehát szöllőhegyi környezetben, de ugye ott az ember elmegy vásárolni, elmegy ebédelni, találkozik emberekkel, ha vonattal megyek, akkor vagy biciklivel, akkor. Tehát, és megcsap egy olyan jó érzés, hogy megállok az állomáson, leszállok, ránézek a kisvárosra, ott a templom, az egésznek a levegője, szóval olyan borzasztó jó. És nyilván nagyon sokan észrevették ezt, mert nagyon sokan hát vannak, akik konkrétan elköltöznek Budapestről, és nem csak az agglomerációba, a divatos településekre, hanem életvitelszerűen Balatonon élnek, vagy mondjuk fél évet itt, fél évet ott. A Káli medence már régóta nagyon népszerű. Érdekes módon ott inkább egy ilyen liberális közeg, tehát nekik kell szerintem egy 10-20 év, hogy átváltsanak normális gondolkodásra. Drukkolunk nekik, hogy sikerüljön. Szóval van ez a jelenség, tehát szerintem felfedezi a városi ember a vidéki létnek azt a teljesen normális nyugalmát, békességét, természetességét, amivel, ami
borzasztóan szemben áll a városnak ezzel a nyomasztó, nyüzsgő zajával. Ezért szoktuk azt mondani, hogy amikor a Magyar Falu programot elkezdtük, hogy alapvetően az a cél, hogy a falusi emberek életminőségét legalább olyan színvonalra sikerüljön emelni, mint a városi életminőségét. És azért mondjuk, hogy legalább olyan színvonal, vagy olyan minőségre, mert visszatérve a kérdésedre, Áron, nyilvánvalóan nem kőszínházat építünk, meg nem sportcsarnokot építünk egy faluban, meg nem kórházat, meg egyetemet, de egy normális kulturális térnek, egy közösségi térnek lennie kell, egy normális sportpályának lennie kell, egy normális orvosi rendelőnek, jól felszerelt orvosi játszótérnek, iskolának, óvodának és itt tovább lennie kell, és ezeknek az alapszolgáltatásoknak a szintjén már akkor elértük azt az életminőséget, amit a városok, vagy leginkább a főváros tud nyújtani, viszont van egy óriási előnye a falunak és a kisvárosoknak, ez a millió, amiről beszélsz. És ezen túl van még egy nagyon fontos, a közösség. Az a közösség, ami ma már lehet, hogy valaha még volt, mondjuk a kaszinók korában, a század előn a nagyvárosokban, illetve a fővárosban, de ma már nincs, nem létezik ez a közösség. Szoktam azt a példát mondani, hogy amikor az első budapesti albérletemet kivettem, akkor egy ilyen félgangos házban laktam, tehát egy ilyen U-alakban, nem zárult be a gang, egy U-alakban jött az erkély, és az U-alaknak az egyik szárának a végén volt az én lakásom, tehát csak egy szomszédom volt. És akkor beköltöztem ebbe a lakásba, akkor az első dolgom az volt, hogy becsöngettem a szomszédomhoz, semmi más, csak azzal a cél, hogy jó napot kívánok, nézze meg az arcomat, ha esetleg itt lát, nem egy betörő jár erre, vagy nem tudom kicsoda, hanem én vagyok az új szomszéd, meg volt egy üveg bor a kezembe. És nem értette, hogy mit... Nem nyitott a ajtót. És akkor próbálkoztam még kétszer-háromszor, aztán nem sikerült, letettem a bort az ajtó elé, meg írtam egy kis levelet, hogy én vagyok az új szomszéd, jó egészséget kívánok. És nem találkoztam a szomszédommal. Biztos, hogy laktak ott, mert néha volt valami kis mozgás. Meg a bor elfogyott. Meg a bort bevitték, így van. Volt valami mozgás, de egyébként nem sikerült találkoznom a szomszéddal, két évig laktam abban a lakásban. Arra jöttem rá, hogy hogyha egy kiló cukor kellene, nem lenne hova becsöngetnem a szomszédba, hanem hogyha én velem itt most valami történne a lakásban, akkor jó eséllyel két hét után a szag lenne az, amiben alapján rájönnek, hogy itt valami probléma van. Ezzel szemben, én ráadásul nem is falun élek, hanem egy kisvárosban, egy 10 000-es kisvárosban, Csornán, még ezekben a méretű kisvárosokban is divat az, hogyha télen leesik a hó, akkor én eltakarítom a szomszéd idős lakók háza elől a havat. Vagy ha kijövök reggel télen, és azt látom, hogy nem füstöl a kémény, akkor becsöngetek, vagy fölhívom, hogy jól tetszik-e lenni Józsi bácsi vagy Kati néni. Minden rendben van, mert látom, hogy nem füstöl. Az emberek odafigyelnek egymásra az emberek, így van. És akkor mondjuk visszatérve konkrétan a falvakra, ugye sokáig egy probléma volt az egyre fokozódó elnéptelenedés, hogy a fiatalok elmennek, ugye az idősek meghalnak. Ez talán valamelyes, vagy hát nem biztos, hogy ugye megállt részben annak köszönhetően, hogy egy csomó nyugati nyugdíjas idejön a falvakba, és felfedezték, hogy milyen klassz itt az élet, és hogy tényleg nem, hogy a kőszínház elérhető egy órán belül, de orvosi rendelő, jól felszerelt bolt, szinte most már az úthálózatnak köszönhetően tényleg autóval aztán végképp negyed óra alatt elérhető szinte bárhonnan, de ez is, ebben is látni valami trendfordulót, hogy a fiatalok már nem azonnal rohannak el, hanem létezik olyan, aki ott marad, és azt mondja, hogy ő ott tudja folytatni azt a gazdaságot, vagy valamilyen más életet, vagy egyszerűen csak mondjuk távmunkában onnan tud dolgozni. Home office-ban. Abszolút. Ugye kezdjük azzal, hogy az urbanizáció az nem sajátos magyar, vagy még csak nem is közép-európai jelenség, ez világjelenség, tehát az, hogy növekszik a városokban élőknek az aránya az adott társadalomban, ez világon minden a legszegényebb országokban és a legfejlettebb országokban is így van. Különbség az egyébként a posztszovjet térségben, ahol ugye volt egy erőltetett urbanizáció egyrészt az 50-es években, amikor a magyar agráriumot gyakorlatilag tacsot vágták, a kuláklistázással, a padlássöprésekkel, és akkor itt beteretik a bányákba. Így van, és akkor a 60-as, 70-es években pedig bányák, nehézipar, megépültek ezek a nagy panelrengetegek a nagyvárosokban, és oda konkrétan, hát finoman fogalmazva ösztönözték, inkább presszionálták a fiatalokat, hogy menjenek be a városba. És ez a folyamat, ez gyakorlatilag megvan, hiszen azért gondoljatok bele, hogy ez 40-50 éven keresztül ebben élt a társadalom. Tehát tulajdonképpen, hogy is mondjam, sikké vált elmenni a városba, bemenni a városba, hiszen ott a kőszínház, ott van a sportcsarnok, ott van a nem tudom micsoda, ott vannak azok a... És nem, sokáig nem tudták generációk elképzelni azt, hogy ők ne így éljék az életüket. Nekik ez jár, nekik ez megadatott.
ezzel szemben áll ugye a falusi millió, a vidéki millió, és az az igazság, hogy egyrészt megint csak azt kell, hogy mondjam, hogy nem csak Magyarországon, hanem Európa szerte trendszerű lett újra fölfedezni a vidéket, minimum az agglomerációk szintjéig, nem véletlenül, ahogy a középosztály megerősödik egy városban. Ott a fiatalok, a családot vállaló gyermekeket vállaló fiatalok azonnal mennek a kertvárosba. Ha a kertvárosban nem tud, akkor megy az agglomerációs településre. Ha nem tud, mert betelt, vagy mondjuk betelt az óvoda, akkor egy hagymahéja kijebb mennek most, tehát maguktól is. Mi igazából ezeket a folyamatokat erősítjük. Természetesen nem az agglomeráció felé tereljük elsősorban az embereket. Mi erősítjük azzal, hogy azokat az életfeltételeket, amelyek korábban nem voltak adottak, azokat a szolgáltatásokat, vagy azt a rossz infrastruktúrát megjavítjuk azokon a településeken, ahol nem volt meg ez a lehetőség, és itt ösztönözzük a fiatalokat arra, hogy maradjanak otthon, vagy urambucsák költözzenek haza a szülőfalujukba. És az a helyzet, hogy amikor miniszterelnök úr kérdezte meg tőlem 2018-ban, amikor a Magyar Falu programot elkezdtük, amikor ő meghirdette a Magyar Falu programot, hogy szerintem mennyi idő kell ahhoz, hogy ezt a rossz demográfiai folyamatot, amit hosszú év, 50-60-70 éve tapasztalunk a falvakban, ezt mennyi idő alatt lehet visszafordítani. És én azt mondtam, hogy hát miniszterelnök úr, szerintem ez évtizedes távlatokban kell gondolkodni, tehát senki ne várja azt, hogy néhány év alatt itt sikerül eredményeket elérni. És az a helyzet, hogy a Magyar Falu programmal és a falusicsokkal, vagy legalábbis remélem, hogy közünk volt ehhez, sikerült azt elérni, hogy 2500 olyan település volt Magyarországon, ahol hosszú évtizedek óta durván csökkent a népességszám. Tehát, hogy a fiatalok elköltöztek, már a városban született meg a gyermeke, nagymama Skype-ol az unokájával, ugye megtanulták sajnos ezeket a kötelezettségeket, és a 2500 csökkenő népességszámú településből 4 év alatt 1200-ban megfordult, már növekszik, és a másik 1200-1300-ban is lelassult a csökkenés. Erre senki nem számított, szerintem csak maga Orbán Viktor. Ő azt mondta, hogy nem igaz, szerintem ezt rövidebb idő alatt is el lehet érni. Én nagyon szkeptikus voltam. Hát róla tudjuk, hogy nem igaza van, hanem igaza lesz. Így van, elképesztő. Szóval akkor nyilván már nem is mondhatnám más, mint hogy sikeres a Magyar Falu program, de hogyha ezt kibontjuk, akkor szemléletet is tud formálni, azon kívül, hogy játszótereket épít, meg orvosi rendelőket hoz létre. Zárójelben hozzáteszem, a játszótereknek én kevésbé örülök, hiszen én ráadásul egy megyei-ugó városban nevelkedtem, Szombathelyen, de még ott sem elsősorban játszótereken játszottunk, hanem a töltésen, meg a fűzfákon hintáztunk, meg árkokat ugráltunk át, tehát mi a természet adta játszóeszközökön játszottunk, és szerintem ez hozzátartozik a vidéki léthez. De nyilvánvalóan tudomásul veszi az ember, hogy szükség van a játszóterekre, különösen annak fényében, hogy mivel egyre több gyermek születik, ezért aztán a szülők, ja, és ráadásul a játszótér egy kiváló találkozási pont, egy kiváló közösségi hely, minimum az anyukák-apukák találkozási pontja, de nagyon sok helyen látom azt, hogy ott áll meg a szomszéddal beszélgetni, amíg vigyáz a kisgyermekére, és így tovább. Tehát ez egy jó kis találkozási pont.